Eltelt egy pár nap. Megvan az új kormány. Át is vette a hatalmát. A miniszteri beszéd, én nem tudom, sok mindenre vártam, leginkább egy érett politikusnak a beszédére. Nem arról van szó, hogy meg kell bocsájtani azoknak, akik loptak meg az ország kincsit, ahogy mondja az új miniszterelnök, ellopták meg, kifosztották az országot. A korrupció ugyebár a zegekbe, meg ilyesmi. Szerintem mást kéne utasítgasson, nem az államfőt, meg mindenkit. Érdekes módon a volt kormány minden egyes tagja a választóival szinte együtt, rossz emberek, úgymond gazemberek kivelük. A jók, a megváltók, a messiások velem az élen én vagyok. Őköt az egészet az elszámoltatás és az elítélés várjon rájuk. Egy nyálas azt mondja a közösségi médiákban, hogy szeretne látni egy olyan kocsit, amelyikkel elviszik az összes ilyent. Mert az is bűnös, aki fideszes, nem csak az, aki vezette az országot. Csilingeljen, nyikorogjon, különös hangokat hallasson az a kocsi, hogy reszkessenek az emberek, amikor hallják, hogy feléjük, hogy most én leszek a következő. Ez a szeretet országa? Így képzelitek el? Így képzeled el, Péter? Gyönyörű mondhatom. Azt hiszem, hogy még Hitler sem mondott ilyen bevezető, mikor államelnöknek nyilvánították, mint amit te csináltál. Egyáltalán nem volt szép dolog. Végig mutogatni az emberekre, végig mutogatni a volt politikai ellenfeledre, akik kivétel nélkül mind rosszak. És a tiédek kivétel nélkül mind jók. Te hatalomvágyból kerültél oda. Azt mondod az utolsó látogatásod alkalmával, amiből live-ot csináltál, hogy a Karmelitába, hogy ott sohasem voltál. Hogy ott nem is láttad azt. Hogy ezekben az épületekben nem jártál. Mit csináltál 2019-ig? Amikor átadták például a Karmelitát. Hol voltál? Ki mellett voltál, és milyen kiváltságokat, mit töltöttél be? Meséld el a népnek. Miért hazudsz folyamatosan? Meséld el, mondd el. Lehet, hogy olyan leszel, mint kicsibe egy Mátyás király. De hadd lássam. Úgy viselkedsz, mint egy polyás gyerek, akitől elvették a labdát, és most kész megölni azt, aki a labdával elfutott. Nem. Hogyan neki dolgozni, és csináld. Elmész egy más helyre, ugye? Nem a Karmelitába, elmész egy más helyre, ahol milliárdokat fogsz fizetni. A te zsebedből? Ó, nem. A választók zsebéből. Úgyhogy erre kéne figyelni. Hogy felújították a Karmelitát, és nem tudom milyen dolgokat csináltak vele. Igen, lebombázták a második világháborúba, és a kommunista pártok, a kommunista vezetőség nem szedte rendbe. Rendbe szedte ez a kormány. Így néz ki. Büszkeség lehet rá. Hogy a képek így úgy el vannak, a múzeumban kéne legyenek. Lehet. De azok a képek a múzeumoktól ki vannak véve. Ott vannak. Minden esetre, hogy ilyen felfogással és ilyen gondolkozással az országház sem kéne létezzen. Ugyebár 600 milliárd forintból épült fel annak idején. Úgy tudom, több mint 60 tonna aranyból.
De ez nem biztos ez az információ. De minden esetre 600 millió forint. Nem kéne, büszkékedünk vele, ugye? Most nem kéne büszkékedjünk. Miért tennénk? Mert ugyebár a népnek a pénzén építettük fel. Dejavunk van, olyasmi dolog kísér, minthogyha a Ceausescu bukása után látnám a dolgokat. Azok is ezt csinálták. Végig sétálták az állami vezetőség, kommunista vezetőség irodáit, és ma büszkékednek, hogy az egyik legszebbek Európában. Te is azt fogod csinálni? Vagy mi lesz továbbra? Hogy lesz ez az egész dolog így eldöntve? Igen, ezek megcsinálták. De nekünk hagyták az utókornak. És kész. Vas Albert az utolsó embernek jutott a magyar közvélemény bizonyos részénél. Bravo! Vas Albert Romániában egy száműzött ember volt azért, hogy védte a magyarságot. Gyönyörű. Láttam a felvonulást. 6 szerencsétlen emberrel a hátad mögött. Ezek úgy félnek tőled, mint az ördög a keresztől. Nem tudom, hogy miért. De vannak emberek, akiktől jobb félni, mint megijedni. És valószínűleg te egy ilyen ember vagy. Jobb félni tőled, mint megijedni. Vitézi Dávid neki kezdett ott vitézkedni. Az egyetlen volt nagyjából, akinek hallottam a hangját, aki kommentelt, aki megpróbálta jobban nyalni a talpadat, mint a többi. De köztudott, az árulók az elsők azok, akik az új hatalmamba ki lesznek rúgva. Te is az vagy. Áruló. Főnök jutottál? Az jutottál, mert ezt akarták a magyarok. Annyira utálták Orbánt, hogy nem számított, bárki lehetett volna. Úgy adta a sors, hogy te voltál. Itt nálunk ez egy érthető dolog. Orbán nagyon köszönhessük neki, hogy megadta a magyar állampolgárságot nekünk. Ember számba vett. Ránk figyelt. Megígérte, és meg is adta. Ezt köszönjük neki. És Orbánnak mindig helye van a szívünkben. Ezért is, és másért is. Igen, ez egy olyan nonszenszes dolog, egy olyan parabola. Mindig is az okos, intelligens embert utálták. Még az okosok közül is egy páran. De nagyon sokan utálták azért, mert ez tud. Mert ez letesz valamit az asztalra. Mert ez tudománnyal rendelkezik. Azt hiszem így járt Orbán Viktor is a Fidesz élén, és vele együtt a Fidesz is. Most, amit látok, nap mint nap a szememben, az az, hogy igen, most építitek igazán a diktatúrát. Még nem tudjátok, de most építitek. A választók nagy része ugyebár halvány fogalma sem sincsen, hogy milyen volt a diktatúra, ha volt is Magyarországon diktatúra. Rányomtátok a bélyeget Orbánra. Szép, gyönyörű, mohaton. De hát ez van, ez a ti választásotok. A mi választásunkra, az erdélyek választására ordibált, nyikorgott, prüsszögött egy fél ország, hogy ne legyen közünk a magyar választásokba. Kb. 300 000 választóból, amelyik választani tud Erdélyből, az körülbelül egy helyet jelent a magyar parlamentben. Most miért nem látom ezeket az őrjöngőket? Miért nem jönnek elő, és miért nem mondják, hogy
15-öt, 20-at, vagy nem tudom mennyit, másképp kiesett volna a Fidesz, és nem is létezne, mint párt. Most építitek a diktatúrát. Az ilyen lépések az. A médiában mi maradt? Az ellenzéki, a mai ellenzéki média, a Hír TV, és lehet, hogy a TV2. Túl ott van egy egész sereg. De se baj. Ki kell végezni mindenkit. Majd akkor meglássátok, hogy kik a legjobbak. Hogy van a legjobb. Nem bohócból lesz a király, hanem palotából cirkusz. Elsajátította ezt Péter, Magyar Péter, ezt a sokat mondó török közmondást. Török mondást. Igaz. Igaz ez a mondás. Ezt csináltál most a seregeddel, amelyik sétáltál a Karmelitába. Orbán Anita volt az egyetlen, amelyik minthogyha az agyába lett volna az, nem leszünk mindig mi, akik mérik és hogy osszák az észt. A többi lehajtott fejjel többé-kevésbé ment utánad. Igen. Most építitek a diktatúrát. Mondja az, aki látott ilyesmit. Aki tudja, hogy mit jelent az, hogy diktatúra. Várjuk, én inkább azt várom, hogy legyen ez az új vezetőség, Magyar Péterrel az élen, egy Mátyás királyhoz hasonlítható ország. De ez így nem fog menni. Ha kiderül, hogy nem tudtok bezárni 100 meg 100, 1000 meg 1000 embert, így felruházva ilyen bűnökkel, akkor ezt fogjátok csinálni. Ide-oda el fogtok járni, bemutassátok, hogy éltek a döbrögik, úgymond. Igen. Ez lesz. De ez kellett, úgyhogy ez legyen. Én semmi bajom azokkal, akik oda szavaztak a Tiszára, és most nagyon örülnek. Mindenki jobbra vágyik. Mindenki jobbat vár. Én is. Mi is. Éppen ezért Orbán Viktort, amit értünk tett, a szívünkbe zártuk. Én legalábbis igen. Okos, értelmes, intelligens emberek hada volt a Fideszbe. Orbán Viktornak helye van Erdélybe. Bármikor jöhet. Szívesen várjuk. Várjuk a tusványost, reméljük az idén is megtisztel. Elmegyünk, és legalább addig, amíg beszél, addig ránk tudunk figyelni, és tanulni tudunk. Isten áldja meg Magyarországot. És hagyjátok a gyűlölködést. Hagyjátok a bosszút, az utálatot. Semmi róla nem vezet. És aki mindezeket csinálja, az kevesebbet is él. Felemészti a gyűlölet, a bosszus, az utálat belülről. Nézzétek meg Magyar Pétert. Nézzetek rá, és nézzétek meg, hogy néz és hogy viselkedik. Milliárdokról beszél, elherdált milliárdokról. Vajon mennyibe kerültek a koncertek, amit rendezett most, az utolsó is? Vajon ki fizette? Vajon az augusztus 20-ait, amit már előre megelőlegezett, hogy buli lesz, ki fogja fizetni? Ti, honfitársaim, ti.
Senki más. Az igazságügyi miniszter táncol. Lejti a táncot. Szerintem csak azt tudja. Csak táncolni tud. De hogy még tud-e mást is, ez majd kiderül. Isten veletek. A viszontlátásra. Sziasztok!